Egy kis utózönge még a tegnapi nap margójára, ugye jöttünk aztán hazafelé a... Mert ezzel még mindig nem bírod napi rendre térni. Így van. Asszony kicsit kiakadt. Melyiken akadtál jobban? Hát még jó, hogy kiakadtam most, mert megint hergelembe magam. Na, helyes, jó van. Szóval felszálltunk a vonatra. Ez a hazafelé, ez egy Kelenföldön átszálltunk. A... Kelenföldön volt? Ez Kelenföldön volt. Kelenföldön átszálltunk, és így mentünk oda, ahol ugye a biciklitároló. Mentünk oda, a biciklitárolósról. Ugye azt tudni kell, hogy a déliből, amikor jön ki a vonatot, még pláne ilyenkor nincsenek rajta sokan. Tehát konkrétan Kelenföldre majdnem egy üres vonat érkezik. Hát én láttam, én szálltam fel elsőnek, gyakorlatilag üres volt az a rész, ahol a biciklik vannak. Ugye itt oldalt vannak ülések a fallal párhuzamosan, aki nem tudná. Oda lehet ülni, vagy ha biciklis van, akkor oda a bicikliét. Igen. És akkor szállt föl ez a csaj is, és rohant oda leülni, meg akkor szálltak föl a másikok is. Tehát ebben a hosszú sornak a... De... Volt egy csomó, és amikor és látta, hogy én jövök a biciklivel. És amikor én felszálltam, akkor is elnéztem balra, és kapásból láttam két üres. Hát üres volt még szinte az egész vonat. Plusz olyan helyek voltak, ahol egy ember ült egy-egy négyesbe. De voltak üresek is négyesek, persze, üres volt szinte az egész vonat. Így van. Tehát üres volt az egész vonat szinte. Most ehhez képest, hogy az történt... Várjál, Kelenföldön se szállt fel tömeg. Tehát, igen. Messze nem volt. És ehhez képest, hogy az történt, amikor én szálltam fel a biciklikkel, és ugye toltam, ott nem tudom, mennyi ülés van egymás mellett, egy 8 ülés kb. Vagy ilyesmi. 4-4, valami ilyesmi, hogy oda lehet támasztani a biciklit, és akkor nem tudnak oda leülni értelemszerűen. Hát de ez direkt azért így van, hogy az elsőbségi kerékpáros, babakocsis. Így van. Meg hogyha és az egyik felére leültek talán egy vagy két kihagyással hárman, és a másik felére meg leült ez a csaj. Egy darab csaj. Várj, akkor nem. A hosszú sorra oda leült kettő, igen. És a másiknak a legvégébe a csaj. Hát ugyanannak, a hosszú sornak a legvégébe és a csaj. És még a WC mellett ott is van négy, oda pedig ült egy néni. Igen. Ilyen kis... Igen. És akkor én ugye próbáltam oda tenni a biciklimet, és a csaj abszolút látta, hogy jövök, meg minden, de hát nem fért oda, hogy a biciklim tőle, ugye? Igen. És hát úgy voltam vele, hogy hát akkor így elkezdtem ott a biciklit berakni, majd így észreveszi, vagy valami, az de, csak arrébb ül. Várjál, mert úgy volt, hogy ugye ült a csaj, aztán volt három ülés felcsukva, aztán megint ült a következő, igen. Aztán egy kihagyva megint ült. És mondjuk azt se vette volna a fáradtságot, hogy arrébb üljön ám, hanem amikor én szóltam a csajnak. Jó, de legalább akkor, mert várjátok. Mert én ugye úgy voltam vele, hogy ott három széknyi volt, és kb. Négy szék kell egy biciklinek. Igen. Ott ugye lehet egymás mellé rakni őket, tehát a négy széken már három bicikli elfér utána, de ugye egyszer hosszába ki kell adnia a négy széket. Igen. És hát oda három volt, úgyhogy az első kerék az ott volt a csaj előtt. Én úgy voltam vele, hogy akkor A. észreveszi a dolgot, B. hát baj, csak kényelmetlen lesz, az csak arrébb ül, vagy valami, gondoltam, én nem szólok, hát csak föltűnik neki, hogy így. Igen, de, nem tűnt föl neki. Várjál, mert te, hogy ott csakoztad, próbáltad besakozni a biciklit, én mentem másodiknak, a Petra meg még kint állt konkrétan a vonaton, mivel ugye, vagy a vonatból a hátsó kerekére rá is csukkodott az ajtó, de hogy nem tudtuk ugye beljebb menni, mivel nem tudtuk hova tenni a biciklit, és ugye azért ott forogni a biciklivel, az se könnyű. Igen. Szóval, hogy és ugye már kellett volna felszállni. A csaj meg fel nem emelte volna a seggét, hogy egyel arrébb menjen, és akkor már nem bírtam nézni ott, hogy nem fogja, hát nem állt meg úgy nem. A ringa. Hogy hát nem fognom kellett volna végig, de úgy voltam vele, akkor izguljon ő is útközben, ne csak én, hogy oda baszódik a rújának a koszos biciklit, izguljon ő is, hogy neki baszódik a koszos biciklit. Én ezt már nem bírtam nézni, és megszólaltam, hogy bocsi, nem tudnál átülni máshova, mondom, itt el kéne, hogy féljön a bringa. És akkor, hát elfér. Így. Hát erre már köpni jelni nem tudtam. Hát paszki. És mondtam, oké, de még van egy csomó üres hely, és így leszarta. És akkor a másik nő állt föl. Igen. Először, akkor ugye... Ahol volt a szünetes, a bicikli igen, végénél. Igen, a bicikli másik végénél, az akkor felállt, egyen arrébb ült, vagy átment valahova, nem tudom. Akkor nagy nehezen oda be tudtad tenni ugye a tiédet. És ahhoz neki támasztott. A néni állt fel a másik oldalról a WC felére, hogy jó, akkor tegyük oda nyugodtan, és akkor ő elmegy, ott elment egy szomszédos négyesbe. Igen. És a csaj végig kénytelen volt, hogy úgy ülni, ja, igen, hogy ilyen... Igen, és így is így ült, mert a bicikli... Egy picikét, nem kellett nagyon, de azért
egy picit ilyen, de nem 90 fokba volt a, hát, a teste, a bringa, hanem mondjuk... Hozzáért itt az ülésére. Igen, egy ilyen 80, 75-80 fokba ült. Ha így ült volna rendesen, akkor hozzáért volna lehet a kerek, tehát nem lett volna kényelmes, az a lényeg. És akkor táskájával így félrefordulva, így volt a szék, és így ült végig. Arrébb nem ült volna. Ahelyett, hogy átült volna tök üres. Az üres vonaton. Hát könyörgöm. Hát mi ez? Hát most úgy, hogy az biciklis elsőbségi ülés. Hát igen. Vagy ez csak a metrón van, hogy elsőbségi? Hát nem véletlenül van arra kurva, bocsánat, ajtóra rárajzolva a bicikli. Igen. Hogy igen. Ott szálljál föl, mert akkor ennyire bárhol a vonaton fölszállsz, az beállsz a biciklivel. Igen, igen. És ott már szálltam föl, már láttam, hogy sietett, hogy oda leüljön és beelőzze. Miért volt annyira... Nehogy oda tegyem a biciklit. Rohadt fontos, hogy ott azon az egy szent helyen üljön. Nem tudom. Ja, és akkor ez még sem. Lehet, hogy ott kérték meg a kezét annak idején. Én nem tudom, de és akkor végig napszönyvekbe a nézett az unszimpatikus fejével, ne arra úgy. Ja. És pofája volt azt mondani, hogy hát elfér. Hát ja, ha elfér, bocs, akkor ott kell, neki kell tudom támasztani, akkor fogjad, légy szíves, vagy nem tudom. Nem jó, annyira pronyó nem voltam, de úgy voltam hát vele, majd izguljon ő úgy közben. Nem akartam jelentet rendezni, most persze odaül, ahol akart, ne arra úgy, most. Ha egyébként bunkóban válaszol, biztos neki álltam volna veszekedni vele. Komolyan és mondom. Akkor még ezt amikor... Ez hagyján, már épp kezdtem lenyugodni, mire Bicskére értünk. Ugye a Herceghalomnál elkezdtünk készülni, hogy akkor kiszedjük a bicikliket, mert végül oda kötötted, nem? Igen, igen, oda a biztonságével oda kötöttem, igen. Akkor nagy nehezen odafért. És akkor ugye Herceghalomnál már elkezdtünk készülni, amikor kikötöttük, meg szétszedni, mert amikor mentünk Velencére, ott a két srác nem tudott leszállni, mert összeragadt a bicikliük, szóval akkor mi is időben nekiálltunk. És akkor ugye kiszedtük a bringákat, akkor én az enyémmel betolattam hátra oda a négy az üléssor közé. Üléssor közé. A Petra is beállt utána, majd utána... Én meg az ajtóhoz álltam. Az ajtóhoz álltál, tehát szerintem rohadt egyértelmű volt, hogy mi is le fogunk szállni. Erre az egyik négyesből ott, amúgy nem tudom, az valahol később szállt fel szerintem, mert a néni volt ott előtt, lényegtelen... Egy másik csaj. Egy ilyen másik csaj, az mondjuk kicsit idősebb volt, de már láttam, ahova én beálltam, hogy ott már felállt, meg így készülődött, meg ott sóhajtott, meg mit tudom én, de hát mondom most... Mire izél? Hát no, mindjárt úgyis leszállunk mi is, akkor jöhet utánunk. Jó, nem? Akkor már közeledtünk Bicskéhez, már fékezett a vonat, megkérdezi tőlem, hogy bocsi, kiengedtek? És akkor picit előre tudtam taszajtani a biciklimet, de ugye már ott már ti álltatok, szóval nagyon nem sikerült. Kormányt forgatni esélyem nem volt. És akkor nagy nehezen így engem kikerült, majd átpréselte magát ott a kormányon, érted, ahol ilyen ennyi hely volt körülbelül, fenn is akadt a segg, lányomódott a másik üléshez, még átvergődte magát a Petrán, és befurakodott az ajtó. Meg én rajtam is átvergődte magát. Én már láttam, hogy jól mondom, jobb gondoltam, akkor csak megállott az ajtó előtt, de nem állt meg, mondom, jó, akkor még hátrébb tolattam, hadd menjen elém, le tudjon előttem esni a vonatról idővel, tehát. És ahelyett, hogy mögöttem elmegy, és elmegy jobbra a másik ajtó. Ja, igen, egyébként ott tök szabad volt a másik ajtó. Nem van, vagy háromra, hát senki nem szállt le kb. Ott a igen, másik ajtó. Igen, tényleg. Neki a biciklis ajtónál kell, ahol a néni a bevásárló néni tankkal, mi hárman a biciklivel, neki oda be kell furakod elsőnek, hogy ott szálljon le. Igen, tényleg, mert ugye a másik ajtó az tök üres volt. Tök üres volt, igen. A másik irányba. Nem, neki ott kell mindenki hülye bazd meg. És hogy ezt így miért? Szóval így is elég szívás a biciklivel vonatozni szerintem, pláne, hogy nincs rutin, meg ott hárman egy hát vonaton. Igen, igen, ilyen szempontból jó lenne egyébként a biciklis kocsi, ahova föl lehet függőbe állítani a bicikliket, és bezárni. Az sokkal praktikusabb lenne, mint ez a sima vonaton ott taszajgatott. Még az ilyen léket is ott kerülgetni kell, meg izé, érted? Még én érzem szarul magam, hogy a nagy biciklimmel elfoglalom az utat. Hát ne haragudj! Hát hol élnek az emberek? Hát nem pont segíteni kéne ezeket a ilyen szerencsétleneket, aki nagy cuccal megy, idősebb és nagy cuccal megy, mit tudom én, biciklivel, lássuk, hárman is, ott vergődünk az ajtónál, nem. Így átmászik rajtunk. Mert aztán egy fél perccel később szállt volna le vonatról. Még annyival se szerintem. De menjen el a másik ajtóhoz, akkor nulla másodperccel száll le később. Hát igen. Kötelező? Vagy lehet, hogy a személyes varázsodnak a terében akart állni. Ja, hát annyira azért nem. Nem. Bár mondjuk a telefonszámát begyömöszölt a zsebembe. Na jó, hagyjál. Szóval fú, de ideges voltam, nagyon felhúztam magam.
Ja, na, utána aztán elmentünk még egyet. Bicskén tápoltunk egyet a homályban. Most már ne engem vegyél, mehetsz más. Nem támogatott tartalom, de hát ez van. De finom volt. Aztán utána jöttünk haza, bicikliztünk. Igen. Hát. Azt most meg az asszonyon ott a taping. Aztán még, hát jó, de ez előre van tapingen. Igen, hogy... előre. Hogy majd, ha fájni fog. Majd, ha futok, ne fájjon utána. Ja, értem. Jó. Na, ennyi volt a bringatúra. Sziasztok! Fú, borzasztó, most újra felhúztam magam.